Na, hallottad már mostanában, hogy valaki csak úgy odaveti, hogy 6-7? Ha igen, akkor üdv a klubban. Ha meg nem, akkor készülj fel, mert ez a két szám mostára szó szerint elárasztotta az internetet, de hogy mit is jelent, na, ez egy jó kérdés. Szóval mi a fene ez a 6-7 jelenség? Miért mondogatja minden gyerek, és miért borul ki tőle a legtöbb felnőtt? Ebben az elemzésben most pontosan ennek járunk a végére. Üdvözlök mindenkit, ez itt az Elemzem, vagyis ahogy írjuk, az LEM-ZEM mai adása. Egy dolgot megígérhetek, a végére tisztán fogjátok látni, hogy miről is van szó valójában. Tartsatok velem! Képzeljétek csak el a szituációt. Iskolai folyosókon visszhangzik, sportolók ezzel ünnepelnek, a TikTok tele van vele, a szülők és a tanárok meg csak néznek, hogy mi történik. A 6-7 egy igazi generációs rejtély lett, ami éles határvonalat húz azok között, akik értik, és akik nem. Oké, akkor vágjunk is a közepébe. Mi is ez? A hatos lényege, hogy nos, nincs konkrét értelme. Igen, jól hallottátok. Ez egy direkt, értelmetlen szleng, egy belső poén, egyfajta titkos jelzés az alfa generáció, vagyis a mai gyerekek számára. De mégis, honnan a csodából jött ez az egész? Hogyan lett két ártatlan számból egy ekkora kulturális cunami? A nyomok mind oly gyakran a zenéhez és a sporthoz vezetnek. Pörgessük is végig az eseményeket. Az egész 2024. decemberében indul egy Skrilla nevű rapper Dude Dude című dalával, amiben elhangzik a 6-7. Aztán pár hónappal később, 2025. februárjában ezt a hangot elkezdik LaMelo Ball videói alá vágni, aki egy híresen magas 6 láb 7 incses kosaras. Aztán márciusban jön a végső robbanás. Egy kisfiúról készült videó, akit azóta csak 67 Kidként emlegetnek, futótűzként terjed el, és innentől már nem volt megállás. Na de, és itt jön a csavar. Hogyan lehet valaminek, ami alapvetően nem jelent semmit, mégis ekkora hatása? Hát úgy, hogy a jelentésnek két szintje van. Mert nézzük csak, információs szinten a 6-6 tényleg a nagy semmi, de a társas, a közösségi szinten annál többet jelent. Azt kiabálja a világba, hogy én is benne vagyok a buliban, értem a poént, egy vagyok közületek. Ez egy belső vicc, egy játékos lázadás, és ami a legfontosabb, egy közösségépítő kód. Ezt fogalmazza meg tökéletesen Steve Johnson, a Dictionary.com szakértője is, aki szerint a 6-7 nem is igazán egy szó, hanem egy érzés kiáltása. Tehát amikor valaki kimondja, nem egy tényt közöl, hanem egy hangulatot, egy érzést fejez ki. És ez a bizonyos érzés elképesztő sebességgel terjedt. A 6-7 nem maradt meg a TikTokon vagy az iskolai folyosókon, hanem szó szerint meghódította a világot. Hogy mennyire? A Dictionary.com adatai szerint 2025. októberére a hadsert kifejezés 6-szor gyakrabban fordult elő a digitális médiában, mint egyetlen évvel korábban. 6-szor! Ez egészen elképesztő növekedés. És tényleg, de tényleg mindenhol ott volt. Az NBA, WNBA és NFL meccseken, a politikában, ahol brit és amerikai politikusok is használták. De még a legnagyobb márkák, mint a McDonald's vagy a Pizza Hut is rácsatlakoztak, és persze a popkultúra sem maradt ki, a South Parktól a Fortnite-ig. És a pontot az íre azt tette fel, hogy a jelenség akkora lett, hogy a Dictionary.com végül a 6 számot választotta a 2025-ös év szavának. Ezzel pedig végleg beírta magát a kultúrtörténetbe. De jó, mindez szuper, de mi a mélyebb tanulság? Mit mond el ez az egész őrület a felnövekvő alfa generációról és a mi korunkról? A kulcs talán ebben az egyszerű képletben rejlik. Az érzet fontosabb, mint a jelentés. Az alfa generáció számára a közösen átélt ritmus, a játékos hangulat, a benfentes poén sokkal többet ér, mint a szavak logikus, konkrét értelme. Ahogy Dajka Gábor marketing szakértő fogalmaz, a 6-7 nem a butaságról szól, épp ellenkezőleg. A jelentés szándékos felfüggesztéséről egy közös, játékos élmény kedvéért. És ez talán a legizgalmasabb kérdés, amit feltehetünk, mi lesz a következő 6-7? Ha a közös ritmus és a játék ennyire felül tudja írni a konkrét jelentést, akkor milyen lesz a jövő kommunikációja? Érdemes ezen elgondolkodni. Nagyon szépen köszönöm, hogy ma is velem tartottatok. Ez volt már az Elemzem. Ha tetszett ez az elemzés, akkor a legjobb, amit tehettek, hogy nyomtok egy lájkot, megosztjátok az Elemzem Facebook oldaláról, és persze csatlakoztok hozzánk, hogy ne maradjatok le a következőkről sem. Sziasztok!